Sziasztok! Ez itt a Pisztopen Podcast Crew, és a mai nap folytatjuk a Star Wars The Old Republic MMORPG című végigjátszásunkat Smuggler karakterünkkel. A legutóbb ott hagytuk abba, hogy a küldetések nagy részét megcsináltuk, Rampul szélumért mentünk. Aztán a hajót... jó, megvan. Hajóról kisepeltük a kolózokat. Hát mit csináltunk még? Megfertőztettük magunkat, hogy ezzel is kutatási anyagot gyűjtsünk, most pedig éppen ahol hát a legfőbb találatok érték a várost, mikor lebombázták a szitek, most azt a helyet fogjuk itt átvizsgálni, és itt a raguloktól kell ugye vérmintát, szerint hogy a csontvázakat kell megvizsgálni. Szóval van dolgunk. Szóval cselekedjünk. Jó. Jó, hát ez meg is van, és akkor még a csontvázakat kell itt átvizsgálnunk. Jó. Amúgy mi újság veletek, kedves főispányaim? Remélem mindenki megvan. Mindenki jól érzi magát. Kiélvezitek a nyarat. Ez fontos. Én is éppen azt csinálom, bár időm néha nincs sok videózásra, de amikor lehet, akkor. És amikor van kedvem, már ezt egyébként fontosnak tartom most. Így pár száz nem között, hogy tényleg akkor szoktam videózni, amikor általában van is kedvem játszani a játék. Azt nem szeretem, hogyha vagy hát én magam így gondolom, aztán valaki egyetért velem, valaki nem, hogy akkor játsszak, mikor egyáltalán tényleg semmi kedvem nincsen, mert akkor nem is élvezem, unom az egészet. Végleges gameplayt is felvenni, akkor nehéz nekem. Hát én ilyen vagyok, valaki egyébként kell nélkül is szerintem tud játszani. Nagyon ritka az könyvben, hogyha egy játékon nagyon meg tudok lepődni, tehát nem vagyok egy üvöltözős alak, hogy bevöltsem itt a világot. Hát amúgy se örülnének neki a szomszédok. Szerintem. Szóval van, arra még miért nem tudok rá kattintani? Na. Ez az. Sikerült. Na most akkor ez megvan, igaz? Akkor egy ability-vel szeretnék gyors visszateleportálni, speakelni egyet, és utána folytatni az utunkat. Igen. The Republic sent a unit to retrieve our team's bodies. They said to thank you for your help. Aren't you going to ask if he wasted his time on your pet project? Why do you always try to ruin everything? Do Sulston moms not hug their children or something? Did you get to the bombardment site? I don't see a scratch on you. Na, megvan minden. The Reckles didn't want to give up their blood, but I convinced them. I'm sure you can be quite persuasive. Just let me see the samples. I've got a portable scanner that can give us preliminary results right now. That's amazing. There's over a 50% correlation. Genetic drift usually means a much less marked connection, even in a normal population after so many years. Tehát nem működik a family tree, tehát a családi fa? So they're not just related, they're inbred? Guess they're not any pickier about their mates than their food.
How can you joke about this? This is incredible. There's no way this is coincidence. What? Where's the cynical disbelief? You can't dispute the numbers, Sierra. You're right. This is amazing. If rat ghouls have enough rationality to remember people and places that matter to them, we can't keep treating them like mindless animals. Jó, de azért még mindig szörnyetegek. Slaughtered millions of people, including your friends. We need to cancel our operations in these grave sites. We can't keep antagonizing them. But if we know they come to the defense of certain territories, we can bait them, draw them out, so the Republic can send in troops to exterminate them. No, if they're sentient, we can't just keep murdering them. Contact the Reconstruction Authority. Do you have an opinion on this? Szerintem inkább azért tanulmányozat. Igen, ilyenkor arra néz értelmes lények. I guess it's a virtue to forgive, right? At least this way, maybe we can avoid those kind of attacks in the future. I'll give the Republic your recommendation. Thank you again for all your help. Igen, ez marha nehéz, mert... Ó. Ez mi? Surrender. Ne! És ilyenkor megadja magát, ez az marha jó. Igen. Arra kell menni. Nem azt akartam mondani, hogy ilyenkor mondjuk marha nehéz, hogy... Ó, combat. Na nézzük. Tehát, hogyha valakit megindulok az aim shottal, az ez, akkor mi történik? Bocsánat, nem olvastam el. Akkor visszaadja a cooldown. Splash damage, tehát így szétosztódik a damage. Cooldown. Hát egyébként ez jó. Ó, és ez ilyen változtatható? De jó! Ez régen olyan volt, hogy ki kellett választani, és az van, azt készüljenek ide, ez így változtatható nem volt. Na, legalább ebbe is egy kicsit fejlődött a játék. Jó dolog egyébként, hogy javítgatják. Kell is neki különben. Még hánya vetett játék különben. Marha érdekes, mert nem nagyon... Vagy hát játszanak azért velük az emberek, vele az emberek, csak nem annyian. Így van, mint Discovery. Meg... Hát azért nem volt egy jó fogadtatása. Sajnos. WoW gyilkosnak készül, de hát... Nagyon nem lett az. De megvan a saját kis közege szerintem. Tehát nincsen semmi gond. Én például WoW-ot annyira nem szeretem. Nem is azért, mert magát mondjuk a játékot utána, mert például a Starcraftot. Jó, most ez milyen példa, de a Starcraftot például szeretem, tehát nem a fejlesztő csapattal van a gondom, hanem egyszerűen azzal, hogy nekem a WoW az olyan nagyon-nagyon kőkorszaki. Tehát ezt jobbnak élem meg. Tehát jobb tehát hogy van sztori, van... Nem tudom, egy nyitott a világ, tehát úgy... Valahogy úgy jobb. Na, mondjál. What do you think, Khan? The foundation of the Terrace Chemworks factory cannot be repaired. I expect total collapse within 2 weeks. Once the building falls, the stored chemicals will flood this area. They are highly toxic to humans. I am sorry. I'll make sure there are speeders on hand, but we can't just pack up and go. Do what you can. As always, I will pursue an alternative. Excuse my inattentiveness, Master. You are with the reconstruction effort? I advise you not to stay long. Ó, hallottam a hívást. We're talking about evacuation. What's going on? Many of these ruins are unstable. A nearby structure used for chemical storage is on the verge of crumbling. As I was explaining to my colleague, there is only one way to remove the chemicals before they spill.
A burn-off. A well-armed demolitions team could reach the structure and incinerate the chemical stockpiles. I can provide the incendiaries. Unfortunately, Na, veszélyesnek hangzik. it's available. You want to plant explosives around a building that's about to collapse? Between the structural instability, the toxicity levels and the incendiary... Igen, ilyen toxikus anyagok vannak itt, és végül is fel kell robbantani az épületet. Urgent. You are not a demolitions team. I fully recognize this. But if you could arrange the burn-off, I would humbly welcome your aid. Na jó, akkor megcsináljuk. Ó, és végre egy postaláda. Privát szakál. Ó, igen, non-human elimination. Ó, megköszönték, hogy segítettünk neki. És a doktor is megköszönte, akinek segítettünk. Vagy hát nem segítettünk, hanem nem vittük el a gyógyszer. Na. Na, és akkor ő vizsgál meg. I see your infection is progressing. Hold still while I take samples for analysis. While I transmit the data to Dr. Cell, there are some questions I should ask. Do you have any of the following symptoms? Dizziness, fever, shortness of breath, and inexhaustible hunger for sentient flesh? Hát nem volt. Can you do anything about these cuts? I'm losing blood here. I'm sorry, my core function is in analysis, not trauma care. Ah, here's Dr. Cell. Good news. Your antibody count is off the charts. I'll start work on a vaccine immediately. You are remarkably brave. Our progress has just jumped forward by years. While you recuperate, I'm going to transmit the usual secrecy agreements. Just use your thumbprint to sign on the sensor. Oké, de miért? Say that again, in basic. This is standard procedure when the Republic develops biotech with significant earnings potential. We develop the vaccine for Republic soldiers first, and when it's proven, sell it to colonists. Until then, it's under wraps. We don't want the exchange or the Sith funding some horrible operation with an underground version. Nem. Mindenki kapja meg. Lives will be lost while this profit is being made. Tell me something I don't know. Every week we hear another Rakghoul horror story. But every colonist on the planet is going to want this vaccine. How do I tell my superiors we gave up that kind of money? Jó, akkor kerül meg A őket. sample of the Jedi. I bet they'd find someone to make it fast. I'll keep that in mind. We'll get this cure out one way or another. Thanks for putting yourself on the line for this. Would have taken years to do it the safe way. I don't know if Taurus will ever be what it was. But now, at least, there's hope. Na. Legalább van remény. Na. Agent Watkins. Excuse me, friend. The Republic told me you might be able to help with a difficult situation. They say you are a most reliable operative on Terrace. Have you heard anything about titroxinate being sold on the black market? Na, az micsoda az a titroxin. What's titroxinate? Titroxinate is the pre-patent name for the weaponized agent we think was responsible for the Rakghoul plague. The Empire could fashion it into a terrible weapon, turning our soldiers into monsters and setting them against us. Na és kinek van ilyen? Where's the arms dealer who's selling this stuff? I'm more worried about his source.
Trace the original tetroxinate samples to an old chemworks factory. It's overrun with Nexu. We can't get near it. If you can retrieve any canisters that remain, the Republic will see you're well rewarded for your effort. Jó, jó. Na, Commander. Welcome to Taris. I hear you've done the Republic a good turn in the past, so I'm sorry not to have a warmer welcome. Na, megteszek, amit tudom. Is that a veiled request for help? We're having some trouble. Nothing you couldn't have predicted, but there you are. Our bases here are far from self-sufficient. We're not farmers, and there's no existing infrastructure here to work with. We're at the mercy of our supply ships. And this month just went nose down in some of the worst territory on Taris. Na, megkapom. Megszerzem a supply-t. Where's the ship? I don't care if it's at the bottom of a swamp. The Republic thanks you for your service. Our men tried to reach the ship once, but they turned back after taking serious casualties. They said it's more than just rat ghouls, but couldn't make an ID. If you still want to go, you'll need to talk to our quartermaster at the supply shed across the base. She's got the exact coordinates of the crash. Oké. Menjünk Karimvekhez. And you're just going to make this all better, huh? Igen. Te ki vagy? You got a name? I'm Karen Wet, Quartermaster. Commander Gardet just called to say you're retrieving our supplies. For which, by the way, I and the rest of the troops here humbly thank you. But I don't want Commander Fatpants to think it means he gets away with this. Embezzled the Republic's money to build your office out of Alderanian timber, but that's fine. Because someone like you will waltz in to save the day. Igen, mi van a Commanderre? Az első is vált. Said over and over that the Korrupt. ship needed repairs. The left stasis generator was loose, and the hyperdrive motivator was seeping fluid. But Gardet had already spent our allotted maintenance budget on himself. Oh. I noticed he had a pretty posh setup. Every shipment has some personal item he's bringing in. Somehow he's juggling the numbers he sends to HQ. No commander needs a personal vehicle in an outpost this size. If you can take this holo camera out to the crash site, you could get the evidence I need to get him court-martialed. Na, add ide a kamerát. All right, I'll do it. Thank you. If you take holopics of the engine, I can show that the documented lack of repairs is what caused the crash. The most important thing is the supplies, though. The crash site isn't far. When you get everything, bring it back here so I can distribute it. Jó. És akkor még egy küldetés fel kell venni. Tudom, mi kell. Elfelejtettem, de investigationbe. Haladnunk kell tovább. Hogy ez hogy működik? Hogy nézzem már meg. Jó, akkor nem nézzük meg. Chusa yomata chitoya, asubi mota uipa, hatoga wata kiko uba kiriwata buki donko. Azt a Google absentjét mindig fiseled? You never take those things off? Chobat I kafstuan dileji hulo kuta. Buka kampak nijit, tonka yiliska chanaga, kabano tase makipuna, malituta odmishka. Na és kik azok a fosztogatók, akik eldobták? Who are these scavengers? Kupa tomti toki maki chisa chubolo wawuni. Oya toka changa goptula dobata wana wanki. Chaskruni dopat kurira dokanki kun. Na, mutasd meg nekem. Scavengers must have a camp. Know where it is? Piti do tenyago kaka jojo. Da biska ku paliya. Pampaula ji ota kakoga huta nupisto. Na, jó, elintézem. If I had a credit for every death trap I've escaped, I wouldn't need this job. Yana da punu.
Ta uz azulas uval tung mi chakulka dimaji. Kabano tase makipuna, mali tuta odmishka. Na, haladjunk tovább. Jó, ez hogy működik? Á, hogy így a csapattársamat kezdik el. Értem. Igen, és itt eldobott cuccokat kell megtalálni. Na jó, akkor meg fogjuk találni. Az nem nagyon sebződött, de mindegy. Jó. Eldobott cuccok. Vagy én shotot. Most bocsánat, mi van a... Ez kell nekem az én shotra. Nem. Kérem. Jó. És akkor egy aim shot. Ó, de jó. Hú, azért ezt tud sebezni. Jó, mehetsz is. Továbbra is. Ne. Jó. Ez kéne nekem. És meg is van. Jó. Most azt nem tudom, hogy melyik érni meg. Menjünk itt tovább. Akkor valószínűleg ezt meg... Igen. Lerőjük a books karaktereket. Vannak a supplyok. Ezeket szépen ledurogtatjuk. Jó, és meg is fogjuk vizsgálni a...
Úgy. És itt csak ennyi volt, és akkor ott kell majd bevenni. És ott pedig... Tariszi. Core sample-öket kell szedni. Amit elloptak a scavengerök. Bum. Ó! De hasonló. Nincs is itt semmi. Senki. De kéne itt lennie, csak nincs itt. Aha. Tudom, hogy jön a lift. Jön hát. Pup. És akkor itt lesz a core sample. Jó, viszont minden fogjuk majd folytatni. Egyelőre legyen ennyi. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmet, aki végignézte ideig ezt a videót. Ha tetszett nektek, kérlek osszátok meg. Iratkozzatok fel a YouTube csatornára, ha még nem tettétek meg. Lájkoljátok a videót, írjátok le kommentbe véleményeteket. Ne szólj bele, amíg beszélek. És kérlek titeket, hogy a csengő ikont is nyomjátok be, hogy ne maradjatok le az új dolgokról. Találkozunk majd a következő videóban. Addig is sziasztok!